Szép jó estét mindenkinek! Folytatjuk az Avowed-et, eltelt egy kis idő azóta. Jött hozzá patch, stb. Én visszavettem médiumra a grafikát. Megnézzük, hogy mennyire fogja bírni a történetet. Na, vegyük fel a fonalat. A bérgyilkost keressük lelkesen, ez stimmel. És igen, a templomba szereztünk infót. Hát hol máshol lenne, hanem a csatornában. Ondra templomában van. Bezárt ajtó mögött, igen, tőle tudtuk, nem tőle tudtuk meg. Bezárt ajtó mögött? Biztos, hogy a lázadókkal van az a csaj, akinek segítettünk, bármennyire tűnik kedvesnek. Na, hát... nem vagyunk a pincében. Darkness and a smell that peels your eyes back. Reminds me of home. No, I just skipped a bath. Rebels ahead. Stay alert. I heard something. Poked. Watch yourselves. You're mine now. Good one. Over here! These people aren't trained assassins. They're just regular people with weapons. They're trying to kill us. What else do you need to know?
Lehet, hogy valami jóslat miatt akartak lelőni. Ki tudja mi? Watch out. Pressure plates on the floor. Jó, de ez mind az. Simán átsétálnak rajta. That should disable the pressure plates. If you want help burning through that, just say the word. Tegyünk úgy, persze. Faszom. This one's mine. One for you! That's one for us. You know what that web means. Be ready. More Blessed spiders. Show me what you got! Where's my mark? Let's see what you got! Another down! Nice! Hello. Come and get me! What about these spiders? Are they threatening enough for you? The spiders are just trying to survive. Maybe these people are too. Gods. Not this saga again. I sense a Marius lecture coming. Na.
Hát, Szandia, hogy? Kéne enni valamit, mert fogy a HP. És nem a póklábat. De jó, de ha itt át lehet menni, akkor az a másik hol vezet? Ugyanoda. De amúgy nem. Vagy oda felevezett két különféle út, jó, oké. Vagy nem? Ja, semmit nem tudok, mindegy. Létezik, hogy erre jöttünk. Viszont ha erre jöttünk... Nem, én nem akarom tudni. Úgyis eltévedem. Fúj. Annyira nem lehet kimászni. Jó. Akkor lehet, hogy ez lenne az egyik bejárat? Hogy ott leugrani a kútnál, és itt be lehet jönni? Ki tudja. Nekem nincs robbant. Várjál, de van. Ez robbantós. Úgy, ahogy lehetjük annak. Akkor ez csak dugidút, jó? Várj! Ki a retek, azok skajem. Jó lehet.
És ott nem tudunk kimászni. És körbe megyünk megint? Remélem most éresítettem. That should disable the pressure plates. Hát most kikapcsolja vagy bekapcsolja? Ez a tök eleje. Hát bazd meg. Lehet, hogy ez az ajtó kinyílik. Vagy nem. Na, hát akkor újra. Működik. Próbáljuk meg így. De hát itt nincs semmi. Lehet, hogy tudom. Varázskönyv, fel egy varázskönyv. Worse than rot! Menő volt. Hello, dragom. Keressük a gyilkost a csatornában projekt. Az előbb jöttem rá, hogy le tudjuk fagyasztani a vizet, mert ügyes varázslók vagyunk. Meg van hozzá grimoárunk. Úgyhogy... Azért menő. És szerintem itt is az pont jó lesz.
És megvan a kulcs az ajtóhoz. Saw on the way here. Nem. Dehogy. Jó a kombatja nagyon, igen. De nem volt bajom az irányításával. Nem rémlik, hogy mondtam volna bármilyen. Remember that time in Emerald Stair? You let that thief take all our supplies. He was starving. I wasn't gonna kill a man over a few rations. We needed our supplies. We almost died without them. True. You let your heart get in the way of your survival. When did you become a poet? Just blessed day now. Like it? Still needs work. Varázslási, nem voltak varázslási problémáim. Hát, jó, biztos, nem tudom, nekem tök úgy tűnik, hogy nekem az eleje óta kurvára tetszik a harc benne, de biztos. Nem tudom. Nekem crash problémáim voltak, hogy kifagyott a városba. Hogy úszás közben már nem lehet grimoire-t használni. Akkor azt meg itt föntről kell megfagyasztani, talán. Bár az ott elég magas, de még lehet az is kevés lesz. Worse than rough! De nem, pont jó. Hát a crash-testet nem, de volt patch, meg visszavettem a grafikát. Most jelenleg 46%-on van a GPU, 44-en a 45-en a CPU, és a 8 gigából 6,4-et teszik a RAM-ba. Bízom benne, hogy jó lesz. Ha így marad, akkor minden oké. Most ezt is le lehet fagyasztani? Worse than rough! Meg! Életszeg Sub-Zero. Viszont lassan kiköhögjük az összes essenszünket. Nem lenne ilyen durva varázskardunk, amit találtam nagy nehezen. Meg nem balkézve akarná használni a grimoire-t, hanem át lehetne úgy rakni, hogy jobb kéz grimoire, bal kéz pajzs. Úgy. Na, ez egy ilyen shortcut volt az elejére. Na és az milyennek tűnik? Megnéztem Steamen, vegyes volt az értékelése. Ami fura volt, mert azt hittem mindenki szereti. Aha. Itt vannak problémái. Na ez az, betöltjük az essence-t. És itt lesznek az ajtó mögött a lázadók, tuti. Csak eddig nem tudtunk bejönni. Right behind.
Why would you waste time building a deadly trap when a simple no entry sign would suffice? A kurva életben. Way too much time. Over there, a lever. Probably disables the blades. For all the good it does from here. Na hát akkor hol a pufkám? Hello, köcsög! Need a better weapon. Én mindig él. Az süllyedt. Engem mindig visszatartott, hogy fura, és nincsen benne target. És úgy hallottam, az egyik nagy újítás az az, hogy még midibe is lehet így bezumolva célozni, hogy hol találod el a mocskos dögöket. Ennek ellenére, hogyha mondjuk lenne belőle tört, vagy valami, hogy nem kell kifizetni, biztos megnézném, hogy mi ellen. Hát ha megszeretem, vagy ilyenek. Who's there? The envoy's here. Oh no, you don't. Hey, over here. Dead! To your left. Need a minute. Úgy. Didn't think that one through, did he? You're still mad about that thief, but we made it back to town, even without our supplies. Not the blessed 8 point. You see a threat, you stop that threat. You don't give it your rations. You think everyone's out to get you. This is why you don't have more friends. Igen, ott fönt meglátott az a paraszt, azért nem tudtam rálopakodni. Nem szúrtam ki, hogy áll valaki az emeleten. Ide kellett volna felmászni, hátba szúrni.
Ha lesz következő végigjátszás, biztos csinálnak egy ilyen varázsdós tolvaj. Mágia, meg láthatatlanság, meg lopakodás. Eyes open. Ajajaj. You take lead. Hát... Lehet. Ez a puska is elég kurva jó amúgy. Nagyon sokáig tölti újra, de amúgy... Amúgy elég jó. Not bad, Marius. Még akár az is lehet. Mert annyira jók a skillek benne, és annyira kipróbálnám őket. Tehát konkrétan csinálnánk egy olyat, hogy itt van ez a tépőfogas hakni, hogy egy valakit oda tudunk 8 másodpercre oda tudunk rúgtolni. El tudunk menni láthatatlanságba. Brutál. És a varázslónál még nem is láttuk a komolyabb spelleket, pedig meg kéne nézni. Blizzard, Fireball, láncvillám, vigyó, Jézusom. És akkor nem is beszéltünk majd még a tűzgyűrű, meg fagyos robbanás, meg... Meteorzápor, meg ilyen vigyók. Nem tudom. Nem olvastam el az összes ability-t, hogy őszinte legyek. És ahogy nézem, lehetne benne millit csinálni. Meg hát csinálhatnánk egy baszott nagy barbát egy kétközös lapáttal. Annyi mindent lehetne. So, would you have killed that thief for taking our stuff? Shh, Nimdut. Someone's up ahead. Na várjál, itt át lehetne oda ugrálni. Biztos, hogy nem véletlen vannak itt ezek. Nem merem. Kapta.
think I sprained my shoulder. És ha találnánk két jó pisztolyt, akkor simán el tudom képzelni, hogy csinálnánk egy ilyen western párbajhőst is. Ott is van valami. Vess le! Menjetek már, onnan nem tudok felmászni. El kéne menteni, mert leesek valahonnat Martin körbe. I would have sent that thief on his way, without our blessed day supplies. Then he would have died. How do you know? We didn't. Oké, elmentünk. Jó van, nem estem le. Quiet as the depths. Be out there, fighting. You always leave me behind. Valószínűleg ez az Igwulf volt, aki lelőtt minket amúgy. Best be ready, in case anyone slips through. All clear. Is someone there? You're not getting away. You're going up here. Let's go. Well done. Kapta. Kéne egy jó healing spell amúgy, az nem ártana. Get ready. My money says our assassin's on the other side of that door. Szerintem is megjöttünk. Hello, srácok! So it is true. You're alive. You're truly alive. Spoken like an assassin who's confident in his work. Well, how could this be? I killed you. You deserve all of that. And more. Stay your weapon, please. Hear me? Let me speak for Paradise. Then you can decide if we part as friend or as foe. Megöltél, bazd meg.
Mindegy. Az infót ki akarom belőle szedni. Envoy, I killed you because the people of Paradise have suffered under the boot of Adir. Bolond. Csak rosszabb lett volna. I wasn't sure. I knew I needed to do something. And when your face appeared to me in a dream, I believed I received a vision. This was no ordinary dream. It was not imagination. It was communion. Your face was as clear in my mind as it appears to me now. You were standing under the sign of Adir. Your feet became roots and reached deep into the soil, wrapping round Ardra in the darkness. És akkor mi a fasz? I took the vision as a call to kill you in the hopes that I might stop Adir from conquering this land. Yes, my life may be over, but I accept responsibility for my downfall. I cannot imagine what the gods want for us, but you are at the center of it. The proof stands before me. There's definitely something. It's written all over your face. The only thing standing before us is a bunch of well-armed people. Let's take this slow. No sudden movements. The gods aren't finished with you yet. Perhaps this was what the vision meant for me to do all along. Maybe the gods wanted us to meet in this way. Who can say? I hope you do better things with this knowledge than I did. You have me cornered, but I will not hesitate to defend myself. Cowardice is not our way. My fate is in your hands. Do with it what you will. The Deerans have bought most of the property in Paradise, pushed out many of the families. You installed yourselves at Fort Northreach to police trade and fishing with no authority. Adir now controls the import of all foreign goods, forcing Paradisans to deal with your people to get them. That may not be the whole story, but it's part of it. Such dealings are regulated through Adiran contracts that are both deceptive and manipulative. Nem szeretik az adéreket. Paradisans dare to challenge these contracts, we're punished by the steel garrote. Whatever wrong I've committed against you, I will not apologize for striking back Hát at föl kéne Adir. akasztani a főtéren, csak nem látok olyan opciót. De nem akarnám megölni a pincébe, hanem tényleg látványosan föl kéne akasztani. Mindenki tanuljon belőle. De olyan opció nincsen. Hát, Blood in the water. na, beleszólt a hang Right. is. Remove the threat. Let's do it. Come then. Prove to the gods that you're a worthy champion. And strike me down. Let's make sure you don't die a second time. Arms up. Here we go. Then! Right flank. Ez eltűnt. You're right. De mindjárt végleg eltűnik. Nem, megint eltűnt, bazd meg. Ordonyára.
Na jó, potty time. Kurva életben. Potty time, legalább ezeket el kéne innen tüntetni. Megy ez. Jó. Most tűnj el, bunkó. Well, that was fun. Café. Valószínűleg az elején a picikre kellett volna rámenni. Igen, hát ez a tervünk, hogy elfoglaljuk eme vidéket. Ezzel nem tudok vitatkozni, de én a császárembere vagyok, úgyhogy nyilván elfoglaljuk a császárságnak ezt a vidéket, ezzel nem sok mindent van kezdeni való. Ezek pedig a helyi lázadók, akik nem szeretnék. Azt, hogy valamiben igazuk van, hát Istenem, szomorkás az élet. Azt is mondhatnám, hogy az erősebb kutya baszik és foglalja el a vidéket, ez van. Hát most na. Na jó, hát ezt így szerintem átnéztük. Menjünk vissza. Azért mennyivel szebb lett volna egy nyilvános akasztás. De el kell adni a szemetet, mert összeszedtünk egy csomó mindent. I'm not sure killing Egwolf was the best idea. At least they're no longer a threat. And we can stop asking who and start asking why. Dealing with the assassin should put us on Ludwig's good side, so there's that. Great. Not sure which side I want to be on. I have some thoughts, Envoy. Let's talk about it at camp. És az is alapvetően tetszik, hogy leszámítva azt a varázskardot, amit találtunk, meg ilyesmi. Azért a legtöbb loot az valamilyen crafting alapanyag, mint az a láng, meg ilyenek. És utána, ha elmész a táborba, akkor te tudod összerakni, hogy mit tudom én, ha puskát szeretnél, akkor egy puskára rakod rá azt a loot lángot, és akkor tüzes puskád lesz, meg itt tudom én ilyesmi. Tehát nem vagy behatárolva, hogy mondjuk nem tudom én. Egy harcossal játszol karddal pajzsod, és találsz egy puskát. Vagy kétkezes csatabárdot szeretnél használni, de találsz egy sima varázskardot, egy egykezeset, és akkor hiába, mert te kétkezessel akarnál játszani. Tehát, hogy így azért ez egy elég jó megoldás, hogy gyakorlatilag crafting alapanyagot találsz főleg.
Persze azért van loot is, nem azt mondom, csak With one drop of my mythical elixir, nem olyan sűrűn. will remain safe. With all due respect, Captain, you have no jurisdiction over the Paradise Militia. This building is Adiran property. Your people have no business being here. I understand that, but you can't just march up to the gate and order my soldiers around. Then order them to get away from our property, or I'll use more than harsh language. Ah, the Emperor's envoy. I'm glad to see His Majesty is sending more Adirans to settle this untamed land. I am Alfir, a captain in the Steel Garrote under Inquisitor Ludwin. Örvendek, nagyon jó. The honor is mine, envoy, though I wish we could have met under more pleasant circumstances. This sergeant of the Paradise Militia refuses to discipline his people about lingering near our headquarters. A less charitable woman might suppose that their loitering is intended to aggravate us. Be reasonable. My militia need to pass this way to go to and from the East Gate. What are they supposed to do? Walk all the way down to the market entrance just to make you feel better? Igen, kerüljetek a piac felé, köcsög. No one was doing anything to Captain Alfier's soldiers. Look, none of us are professional soldiers. We're militia. We all have other jobs to get back to. Of course, we'll stop to have a drink and a laugh with our friends on our way to and from the gate. If the Steel Garrote want to look down their noses at us for our lack of discipline, that's fine. Just stop complaining that we don't take everything as seriously as you joyless lot! See? This is what I'm talking about. Antagonism, plain and simple. Az épülettől tessék békén hagyni, mert nagy popol lesz. Fine. But I wish you people would be less uptight about all this. I suppose that is resolution enough. Thank you, envoy. Easy. Nem kell rögtön mindenkit magunkra haragítani, de a fasz masíroznak az épület előtt, akarodjanak a picsába. Van épp elég bűnöző a városban, zaklassák azokat. Hey, you get around me. You're supposed to check in before you can. Ah, never mind. High Market. A haven of opulence in an otherwise nice city. If you have to ask, you can't afford it. Hear me, Paradise. Did we not come here to escape the Empire? Do the Adirans not exemplify everything we hate? Fogod be a mocskos popád. You, Adiran! You herald the end of our way of life! You are a scourge Menjetek, upon our dobjátok le a city! padlóra. You can enforce your laws on the mainland, but you cannot stop me here. Paradise will never concede to you. Nem tudom, mit fordítottak le, de nem akarom annyiba hagyni. You represent everything they stand for. You will find no peace here. De ne, ó, faszt, hát hagyd rúgjam már föl, vagy valami. Assoiled. The Adirans have come quietly. They will not take us by force, but with rules and charters. They will Gondoltam, steal hogy nem our lehet. city from underneath our feet. Ja, oké. Paradise will never bow to Adir. The Adirans never should have come here!
Tell me you brought good news. A legjobbakat. Envoy, you return. And you brought a friend. Ambassador Heelguard, at your service. Always nice to meet an Adiran who isn't trying to goad me into a fight. What of these rebels? The streets are full of rumors, but your word is the only one I trust. So, you took justice into your own hands. That takes grit. More than I expected. Of course, the official record will show that the killer struck first, and you were merely acting in self-defense. That's technically what happened, so sure. I know that Ludwine wanted a public execution, but this might do just as well to appease her. A message has been sent. No one will challenge our presence in the living lands. Our people are here to stay. They need us, whether or not they realize it. The living lands is fractured, untamed, and missing a central authority. I wouldn't say we're so much missing it as dreading it. I want us to be a stabilizing influence on the island, not to cause further division. Hát ez nehéz Any luck, lesz. the work you do here will demonstrate the value of our presence. Now the Emperor wants you to investigate the Dream Scourge, and I have no wish to delay you any further. I'm sending you to Fior Messi Verno, a community of Valian expatriates deep in Emerald Stair. The Animancers may have some knowledge of the Dream Scourge already. Learn whatever you can from them. My sources tell me the Dream Scourge is a plague of the soul, and souls are their trade. Elküldtek minket a helyi nekromantákhoz, hogy majd ők tudják a tutit. It's a shared interest in curing the Dream Scourge. Jó, hát én azt mondanám, hogy én még nem akarok elmenni innen. Még itt van egy csomó quest, meg minden hülyeség. Governor Vidaro will be your first point of contact. I'm told he's barely keeping the community in order. Seek him out if you need direction. Good hunting, Envoy. Na csak történik valami. Megjött az Inquisitor, fogadjunk. Kígyó kard, meg minden, ja, oké. Szép gyerek. Heelguard. Why is it that whenever I hear your name, it's because you've disgraced the Empire? No, strangling light. Keep her away. Is that, her? Inquisitor Ludwine. So kind of you to join us. While you brood over the Dream Scourge, this island is coming apart at the seams. Stay your wrath. Allow me to present the Adiran Envoy, dispatched by the Emperor himself, to aid us in our time of need. As does yours. Let me deal with him, and I will get back to you shortly. I can't believe you troubled the Emperor to send an envoy. Haven't you done enough to flaunt your incompetence? Under the circumstances, I thought it might be... Silence! You busy yourself with the Dream Scourge. A mere fever and chills, leaving the real work to me.
Megvárom, mire futnak ki. I have scoured this island and faced the truths from which you cower. The living lands is on the brink of total collapse, and you have ignored the discontent in your own city. Our envoy spilled blood, quelled the resistance, and brought us time to gather our strength. With the help of a couple other people who shall forever remain unmentioned. We should be using this opportunity, not squandering it. What say you? Igen, hát én már intézkedtem. Good. But it isn't enough to conquer a resistance. You must also make it serve you. For too long, our embassy has lacked the skill or the motivation to do either. If you're done eviscerating me, you'll be interested to learn I'm sending the envoy to the Animancers of Emerald Stair. You are ridiculous. Emerald Stair is under assault by the very wilderness it claims to have conquered. The Animancers cling to pride and tradition even as they dig their own graves. Mindig ilyen. Nagyon jók a válaszok. Hát amúgy meg gatyába kell rázni mindenhol mindenkit. At least one of us hasn't abandoned hope. Clearly I've wasted my time with you, Ambassador. From now on, I will break the frontier on my own terms. You are free to disagree with my methods, but you cannot stop me. As for you, Envoy, farewell. Van, még beszélhetnénk pedig. Na, itt a sisakjába lángég, az kurva jó. She is going to be a problem. Nyilván. Sometimes I wonder. Put her out of your mind. The Dream Scourge is more than enough for us to chew on, at least for now. Oh, before I forget, Liviana gave you a clean bill of health. You're cleared to leave for Emerald Stair. Fair warning, Animancers and Adirins don't mix well. Their kind can be a tad unhinged. Easier said than done these days. They're a fun bunch. Crazy, but fun. Wonderful. Now I have to keep a tight grip on my soul on top of everything else. Should you cross paths with Ludwig? Well, try not to. I have no idea what's gotten into her. Safe travels. I'm told Emerald Stair's beautiful this time of year. We can head to the Eastern Gatehouse when you're ready to go to Fjord. Ne, még nagyon biztos, hogy még nagyon egyáltalán semmiféleképpen nem megyünk még el, hát itt még rengeteg mindent nem néztünk meg, stb. Kizárt dolog, hogy ilyen könnyedén itt hagyjuk. Először is el kéne menni a táborba, vagy ilyenek. Fogalmam sincs azt, hogy kell. Először is beszédem van a többi két hülyével. Aztán megnézzük, hogy miket lootoltunk. It's not every day you get to deal with the person who killed you. He killed you, you killed him. Seems like a win-win situation. Én tényleg egy szép akasztást akartam a főtéren, ahogy az Inquisitor. Hát így van, nem ezt akartam tenni, de ennél jobb nem volt. Your decision, not mine. You hired me to bring you here, not poke at your moral values. Anyway, it doesn't matter what I think.
You found the assassin, and you're still alive, which means well done, Marius. Now you're looking towards Emerald Stair. Whole other kind of deadly out there. Forests, sure, but wild. The people of Fior Messiverno tamed what they could and give a safe birth to the rest. But past that is the strange stuff. Ruins, spirits, and other things that I... Na, hát első lesz gyaromokat, meg a szellemeket keressük, így van. Hát egyébként jó lenne, ha velünk jönne. Considered it, sure. I wouldn't be much of a guide if I dropped you off at the edge of Dawnshore and said, good luck. Na, hát örülünk neki. Good to be here. We've got a bit of a walk ahead of us. You might want to get some rest. Ja, az a B-terv, hogy legyen manánk, így van. Köszi, csá! You too. Mi van a másik hülyé? Ez még mindig ugyanaz. De miért van még mindig felkiáltója? Fior Messiverno, huh? Guess if you're looking for an animancer, that's the place to go. Take everything you know about forests and make it 100 times more aggressive. I've led a few people there from Paradise or Thirdborn, and I've almost lost someone on every trip. Someone's slipping. I said almost. Fantasztikus, mint megfogunk. Just glad I can help. Right, changing the subject. Jó. If I must. Oké, sikerült. Na veled mi van? Not everyone warrants an assassination attempt, you know. You should be flattered. I'd say he can learn a thing or two from you. But he'll have to take that lesson to his next life. It's a shame. As odd as it sounds, I think he really would have left you alone. Így van. Yeah, well, I think he would have said the same thing. He shot you with poison from the shadows. Many would call that a coward's act. But what other chance does a lone man have against imperial power? And who fights fair when survival is on the line? Hát, például én, így van. That's admirable, but it's hardly common practice, especially here. And I'm afraid we haven't seen the last of this conflict. Egwolf isn't the only hothead in the living lands, and he's certainly not the only one with his hackles up about all you Adira newcomers. Jó, hát And majd Ludwig ők and is így Stilgarrote égzik. are only making matters worse. Hát amúgy igen. No doubt. The whole of Paradise used to be a lot more like the Sparrowhawks' territory, if you can believe it. More freedom, but more bodies in the streets, too. Your ambassador and the rest of the Adiran forces have been dragging the frontier, kicking and screaming towards order and civilization. All the things that half of us moved here to escape. Then, one day, Ludwig and the Stilgarrote show up to reinforce the Adiran presence, and they're as harsh as Wodaka herself. Hát van az úgy, amikor a vadnyugatra is jön a törvény. Strict is one thing, fanatical's another. The Rawatine Navy's known for harsh punishment. When I served, we watched a gunner hold a red-hot cannonball while she sang our empire's anthem. All for trading some of our supplies on the side, mind you. You'd make an excellent admiral, envoy. However, that approach won't win many allies in the living lands. As Ludwig will find out. Judging from that meeting, Ambassador Hilgard and Ludwig don't see eye to eye. I'm afraid that means trouble on the horizon.
especially if Ludwig starts operating around him. Nice to know I'm in good company. Just thinking about Claviger Amon. I let him down. I've let a few people down over the years. But I did promise someone once that I'd do my part to look after all of us riffraff who've made a home here. Jó van, Kája, My még best baj chance lesz. of doing that is helping you investigate this plague and keep a lid on tensions. And, hopefully, fend off any future assassination attempts. If you're going to put a stop to what we saw in the Strangle route, I don't care what power you serve. None of us have a future if the Dream Scourge spreads. I think that's enough doom and gloom for one night. Sleep easy, Envoy. As best you can. Ennek annyira nem fog tetszeni a masírozás, meg a parancsolás. Ez jobban szeretné, ha így maradna a vidék, ahogy van, pedig nem fog. Wasn't grinning. Right. Na, mit tudunk csinálni? Hát egyfelől... Ez volt a csávónak a lootja. Nem is olyan rossz. Well. Na várja, inkább így. Plusz 30% lopakodási támadássebzés, meg gyorsabban megy Google-val. Nyernénk vele 15 állóképességet, 15 eszenciát, és csak 10% sebzéscsökkentés buknánk vele. Na, miért is hangzik annyira rosszul? Ez 20-15, hát... Passa tudja. Marad a régi, nem szoktam én annyira lopakodni, ezt berakjuk a ládába. Egyszer csinálunk egy tolvajt, még jól jöhet. Mint ahogy ezt is. A többi baromságot meg simán eladjuk ezt jó napon. Stop it. A fegyvereink föl vannak fejlesztve, a páncélt, a puskát még lehetne amúgy. A puskára rányomunk egyet. Jó. That's No. just how my face looks, Marius. Hey. Akkor kell egy vendor, akire rádobáljuk a szemetet. Pont szembe állítólag van is egy. Hát vagy nincs. Szopadtok, hogy a fal túloldalán van, ugye?
just don't get it. It's like there's something in the soil this year. Hát ennyit a térképről, meg a tájékozódásról, hogy a geci kurva anyjába tudunk elmenni az a kereskedő. Istenem, bazd meg. Sikerülni fog. Hey, so close. But what's the point? It's useless without that Andra. Hello. I knew you'd be back. Persze, mehet. Ez a fagyos balta amúgy. Hát. Jó, hát ez biztos nem fog kelleni. Na, mondjuk így. No. Aztán, hát van még itt egy csomó quest, megérdeklődjük, hogy mizu. Oh, you are a special one, you are. I thought all the godlikes were taken back. Visszavitték, papon Wherever lesz. they came from. Don't mean a thing by it. I'm glad to see not all the gods have abandoned us. I know we had one or two disappear lately. Gods took them back, I heard. Just another sign, I guess? You should know, this place is heading quickly into a swamp of madness. Even the plants and the animals feel it. Something is happening here. The plants and the animals are changing. No one knows why, or exactly what's doing it. Sapiento di Falva, alchemist and dreamer, at your service. My latest experiment was meant to solve the scourge that has come over the local flora and the fauna, but it wasn't meant to be. I expected my main reagent to be delivered today, but I suppose the gods had other ideas. You may have noticed, or perhaps not, since no doubt you've been busy, that wildlife here has gone a bit wrong. No one knows how best to describe it, but we can all see it. Something is distorting the life around here, and I hoped to stop it. Possibly, yes. But now I can't begin my tests without my main reagent. I have everything I need, but the most important part, the luminous Adra, to cleanse the souls of the wildlife. The gentlemen who are supposed to acquire my Adra have not delivered it, and they seem to be avoiding me, as if they fear my wrath. At this point, I'll take any help I can get. Adrára mondjuk nekem is szükségem lenne. Or they got the Adra and they lost it. I can't imagine why else they would be acting so strange about it. Jó, majd kinyomozom. Best of luck with that. I saw them briefly not too long ago, looking shifty and desperate.
They were running around the Paradise, talking to other scholars in the area. Ganef and Remio, I believe. And an older lady. Don't recall her name. I don't wish them ill, but I really need that Adra. Any luminous Adra will do, he said, as if the stuff were falling from the sky. Jó, megint nem sikerült eltalálni. Tehát 50%-on van rá, hogy a jobb oldali gombot kell ilyenkor nyomba tartani, vagy a bal oldali. Még sose sikerült. Na keressük meg a majmokat. Bár bíztam benne, hogy el lehet takarodni a fővárosból, de nyilván nem. Bár csak én hívom fővárosnak, mert itt van a követség, lehet, hogy van nagyobb is. Ez lehet a csaj. Well, I can't say I've met one like you before, but I'm sure you hear that all the time. Igen, már mondták. Oh, all the attention must truly bother you. To what do I owe the pleasure? Oh, heavens no. I would never treat with such folk. But I know who would. Look for Remio up in the Pearl District, and who knows where Adelgund wandered off to now. De pattintott, hogy nem ő volt. Hát jó, egyelőre higgyük el. Beszéljünk a másik hülyével, aki esetleg szóba jöhet. Hát ha ő is azt mondja, hogy nem ő volt, akkor kezd majd izgi lenni, hogy melyik hazudik. Vagy hova lettek a majmok, akik elhozták elvileg az Adrát. És nagyon úgy néz ki, hogy jobb ajánlatot kerestek, mint amit az alkimista akart adni. Próbálják lepasszolni másnak a cuccot. If you'd like to be useful, I could use another drink. Oh, how can one concentrate with you running all about the place? Who can tell? You've been speaking with Goneth, I assume? Huh? She's the one so quick to flirt with dangerous strangers. Egymásra mutogatnak, jó? Go bother Edelgund. She's probably by the western gate looking for someone willing to talk to her. Tényleg volt egy harmadik is. I could use another drink. Hát jó. Még megpróbálhatjuk a harmadikat is. Ezt mentettük meg, ezt a ez a kis buzi csinálta a mérget, amivel előttem. Csó, nem tudom, hol vagyunk, de szerintem egy rövidebb úton jöttünk ki. Jaj, a kezem.
interesting day so far. An interesting... Well, I'll be chomped by a Zarep queen. You're that godlike from the docks. I can't believe my luck. Nothing all year, and then boom, interesting strangers just falling out of the sky. Oh my name from the lips of one so young sure takes me back. Törpecsempész As a matter of csapatot. fact, I have. Indeed, a young dwarf and his crew stopped by. Seemed agitated, like they were afraid of someone. They were asking all sorts of people. Seems like I was the only one willing to really speak to them. They were asking where they could find luminous Ardra, of all things. Can't imagine what they'd needed it for. I said they were most likely out of luck, but I might know somewhere they might find some if they looked hard enough. És hova küldted őket? Not long ago, a group of animancers looked to carry out some experiments into teleportation. They carried their instruments and a healthy supply of luminous Ardra to the island of Castel's Folly. It's possible there's some still there. Oh, I'm afraid not. No, those people were never seen again. That's why I think their Ardra might still be there. Question, why are you looking for those sailors? Did the Valian captain send you? Then you're either as desperate or as hard-headed as they are. The folks you're looking for are probably getting themselves killed searching for Ardra that probably isn't there. I can tell you wouldn't listen to me if I warned you not to go to Castel's Folly. So I wish you luck. Na, hol van ez a Castel's Folly? Valahol ott, azt hiszem. Jó, hát idáig el tudunk talán gyors utazni. Megnézzük magunknak ezt a helyet. Ajaj. Haze, mirrors. We have touched something like your dreams before. The leaf remembers the stem. We have questions. We must know. A life for life. A killer's blood billows in the drain. Did it please you? It pleased us. Na, vérszomjas a szikla, bazd meg. Húzz a picsába. Nem. Another bear, another rot. Cull the plague. Stop the spread. He should have writhed as we writhe. The bird should have heard his screams. He hurt you. Plucked you from our garden. We cannot forgive. Engedd el, így van. Petals disperse on the wind. Wake now. We have tended to do. De jó tudni, hogy ilyen kis szenvedélyes a szikla. Na jó. Szóval, az ott valami kastély. Hát jó. Egy-két medve meg Sauripasz kurvára hiányzik oda. Na nézzük. Aha, vannak pára, jó.
Ott van a healer jó. Hát ez a medve jön. Nem jön. De jön. Már mész is. Dobáld anyád. What's the target? Jó, ez a puszka. Let's see what you got. Csak kurva lassan lehet vele lőni. Who's ready for more? Hova lett a medve? Ez volt az. Összement a mosásba. Na jó, hát nekik semmi közük nem volt hozzá, csak pont itt táboroztak, megesünk. Spontánra van szó, hú, mennyi hajó, hogy mi a fasz. Careful. There's a reason this place is called Castel's Folly, and it's Castel's Folly. Ja, You ja. want to do some stretching before you go there. Believe me. Hűha. Megyen. Nézzünk már körbe itt a bejárat előtt. Arra is lehet, hogy van valami. Na jó, menjünk be először. Még egyébként lehet, hogy a hajóroncsoknál is találnánk valami értékesen. Ki tudja, mikor süllyedtek el. Not seeing any sign of some magical experiment. Captain knew this wasn't a sure thing. Ja, itt vannak a törpénk. I'm sure that'll mean a lot when they come for our heads. Halló, srácok! Meg fognak támadni, mi? Király. Aha! Come and get me! Come and get me! Hűf, köcsög. Na. Beszorultam. Te ki a fasz vagy? Ja? Arra ne! Gondolom itt is be lehetett volna jönni hátulról. Na jó van.
Take him down. Igen. Kapják. Da. Nem baj. Hey! Over here! Na, ezek jöttek volna az adráért. Hát már nem az övék. Nagy kard, meg minden. Hogy mész oda le? Ha? Kéne majd szerezni zárítókészletet, mert fogy piszkosó. You'll regret that. Come and get me! Szedd már össze magad, Kály, hát... Itt is fel lehetett volna mászni. Jó, hát a erődnek a fala kicsit lyukacsos. Poti az még jól jöhet. No, menjünk befele. Még azt meg kell nézni, az ott mi a lófasz. Ledőlt valami torony. Jó, bakker. Captain better find something up there. All this is for nothing. There's nice! Show me what you got! Hát ez... Found you! Ez fájhatod. Ez anyádat. Let's see what you got! Nice shot! Easy.
Marha nehéz ebbe szintet lépni viszont. Az ilyen harcokból addig jön XP. Bazd meg. Oh, hello. That looks like a totem to your burn. Donshore is Menj most már people's arrébb, first bazd meg, most akartam fölvenni. and last brush with civilization. Idióta. Már semmi nincs, ez csak a túloldal. Aha. Got it! Oh, take a breather, folks. Ezek a törpék. Captain, we're not alone here. Gods, what else? Hold fire! Maybe they're willing to talk. Te vagy a kapitána? Please don't hurt us. We're just trying to get this Audra for Captain Bardado before she comes and kills us. We made a mistake. Defalva's Audra is unretrievable. On the bottom of the sea, somewhere between here and the Deadfire. We acquired some luminous Audra from the Valian Trading Company, meaning to sell it to Sapiento de Falva in Paradis. My ship sank in a massive storm on the way here, and the Audra was lost. We got to shore, but that's the Bazd meg, least of our worries. elsüllyesztették az egészet. Nem tudsz úszni. That would be more deadly than getting caught by Bardado. At least the Valians could show mercy. Our plan was to tell the client we couldn't get the Audra and hide out in Paradis until we knew we were out of trouble. The Valians weren't far behind us. Bardado gave us one last chance. If we could find enough Audra to replace what we lost. Trusting the company is always risky, but not returning the Audra will absolutely get us killed. De miért akarnám már megölni őket? De az Audra meg nekem kéne. Are you serious? You do that for us? Így van, adjátok ide az Audrát. If that means what I think it means, I'm all for it. Better odds than we have now. We're supposed to bring the Audra to Bardado at the Usher's Hand just north of here. She's probably already there waiting for us. Nekem adod a If you köcsög. somehow make it out alive with the Audra, Azaz. get it to Sapiento de Falva in Paradis. Maybe he'll do some good with it. Oké. Mi beszélünk azzal a Bardotto kapitánnyal. Tök jól néz ki ez a kis törpecsempész banda amúgy. Hát bocs, de a tucat azt viszem. Valami gyűrű. Plusz egy intelligencia. Ne! Marad a zsebembe. Na jó, viszont ha itt ki lehet lootolni ezt a kastélyt, még szétnézünk előtte. Mi a rosszabbnak lehetett ezt szétütni?
Ezek voltak azok, akik teleportálni akartak, gondolom. I think it's clear Meg something kell happened győzni here. a lelket, hogy menjen. Hát, ahogy látom, ez fölrobbant a gecibe. Hát, vagy valami nem volt jó. Hello, csatabárd. Na jó, hát gondolom, akkor itt más nagyon nincsen. Geronimo! Never setting foot on a ship in these waters. I promise you that. Elég sok hajó van szert a szélre elsüllyedve, ez biztos. Jó. Ha de, hello! Hú, bazd meg, na jó, hát... ők akarták. Left leg! One for you! Look right! Na. Let's see what you got! Iszakszagú! Na. Kapta. Nothing like a win with a good team. Kicsit még rád, de amúgy jó. Van csempészkal. Ott a pufka, pisztol. Hát csempészek, értem én. Tök véletlen kiszúrtam onnan föntről, hogy vannak a szigeten. Gondoltam, megnézzük. Kell venni zárnyitót. Csak 3 darab van.
És a komolyabb dolgokhoz nem is egy kell, hanem több. Na jó, hol van az a kapitány? Ki láttam? Ott van Barbattó kapitány. Jó, akkor visszaugrunk a táborosba. Először beszélünk a kapitánnyal, hogy ne akarja már megölni a törpéket, de adrát nem kap. Hol van a pisztol? Itt van a pisztol. 69. Nem rossz amúgy. Jó, a puska az nagyobbat visz, de nem tudom. You might want to consider not washing your clothes in safflower oil. I hate to break it to you, but regular laundry... No. Mi lenne, ha csinálnánk egy lövöldözős buildet? Laundry is a common courtesy when you're traveling with a group. No, it's fine. If you feel the need to wash your clothes, go right ahead. Just use something else. Sweat and midday breezes don't count as washing, you know. Right, so I smell like the wilderness. You people stand out like a tree rat in heat. You've been complaining about the flies, though. They're attracted to the scent of... The armored mask. We dream of steel and charred earth and flame. The memory binds. Heed us. Never speak. Nem szereti az Inquisitort a szikla. Blazing ire. It burns and feeds upon itself. Pain through the smoke. We recall. You are not safe with her. We reach. The spines tear into us. We pull our hands away. But the old scars do not lie. We burned once. Burned. We know. A storm from the same spark. All pain cuts with the same blade. Steer clear of the scourge. Pedig nekem szimpi az Inquisitor. Or extinguish it. Cull or tend, the bear's blood nourishes the earth. The flame spreads toward the garden wall. Listen, have care, have care. Jó, hát majd vigyázom. Na, hát amúgy meg... Elmentem így poénból. Megnézem, mert amúgy 250 pénz, meg még 500 pénz lenne az egész. De talent meg ilyesmi. Amúgy az attribútumokat nem is kell, mert az nagyjából jó.
Ja. Tehát lehetne pár pontot rakni mondjuk kritre, meg ügyességre, hogy gyorsabban tárazzon, meg lőjön, meg nagyobb legyen a crit chance, de így amúgy nem olyan rossz az így. Na, pontokat meg átpakoljunk. 250 az lófasz. Na. De kell nekünk akkor, ez a... oda rútoljuk a gecibe. 8 másodpercig elvileg nem tud mozogni. Szerintetek az íjjal vagy puskával az vonatkozik pisztolyra? Ki fog derülni. Aztán kell a láthatatlanság, ezt ne hülyéskedjél. Hány pontunk van még? 8, meg van. Kirakjuk 2-esre. Láthatatlanságból lopakodó támadás, megnövelt lopakodó sebzés. Na hát, azaz. Sebzést íjakkal és puskákkal. Hát bízunk benne, hogy a pisztolyra is megy. Több eszenciánk az legyen. De már csak 2 pontunk van, bassza meg. És akkor tudjuk használni legalább a nagyobb grimoárt. Nem létezik, hogy nem lövünk valamit fejbe tűzgolyóval. Jó, hát több pont meg nincs. Na, hát... tudunk rútolni, láthatatlanok lenni, van tűzgolyónk, amit ki kéne rakni valahova. Mondjuk oda. Jó. Jó, hát abból még lehet gond, igen. És akkor az egyik az az, hogy pisztolypajzs. Ezzel így lövöldözünk. És akkor a puska helyett pedig kell nekünk a nagy grimoire. A nagy grimoire. És akkor mi legyen a main handbe? Fasz se tudja. Hát oda meg akkor berakjuk a kardot, azt csókolom. Akkor így tudunk varázs. De nem a kis grimoire, bazd meg, a nagy grimoire. Így. Na.
Akkor hol van ez a szerencsétlen? Beszélünk azzal a kapitánóval. Magát gyújtja fel, nem gyújtom föl magamat amúgy meg. Milyen kis barlangjuk van odané. Háló, ti kik vagytok? Hold it there, Aimika. We're expecting someone tonight for sure. But you're not them. De pont engem vártattam. You got it, pal. Though I'd put money down that you spoke to my good friend Trevik. I told you we were the baddies, did he? Trevik and his scabby newts stole Adra from the Valiant Trading Company. This is widely advised against. You see what I mean? So I'm here in my capacity as a procurement agent, if you will. I bring back the Adra, or I bring back their heads. Pont erről jöttem beszélni. Így van, hát elsüllyedtek a nyomorultak hajóval együtt. Cute. No, Barrister, me. But failure to sell off their stolen goods doesn't erase the fact that they were stolen in the first place. Hát amúgy meg... Oh, You mean you can try? Újjújjúj. Hogy lehetett egy centiről mellé lőni? Szűz Mária! Meg annyira nagyot nem sebez, de legalább fölgyújtja. Maradj úgy! Kár, hogy elfogyott a mana a picsába. Ez a rút, ez jó, ez elég jó. Tűzgolyó az annyira, annyira nem. Bocs, nem érek rá. Coming from your right. Ti ott mit játszatok már azzal, amikor itt a boss? Kéne mana. De amúgy tetszik, ez teljesen jó így, csak... Ez a tűzgolyó geci drága, és azért akkorát nem visz. Amúgy. Eszünk 4 dinnyét. Mindjárt lesz mana. Nyomunk a parasztokra egy hírt. Hol a hírem? Ja, arra sincs mana. Aha, jó. Kicsit maradj úgy. De ez a rút, ez nagyon ott van. Hát ne hülyéskedj. Ne hadonásszál! Ne dobálj! Oké, még egy pisztoly kell, valami még egy baszó pisztoly.
A pajzsot elengedjük, meg szerintem a tűzgolyót is. Ez jó lesz. No. Jó van. Törpéknek nem lesz bajuk, bár azok is mocskos tolvajok, úgyhogy éppenséggel. És mikor lépünk már végre szinten? Jézusom, még 2700 x 1606 XP, Jesus Mária. Mert ha levennénk a tűzgolyóról, amúgy 50 eszencér az nem sebez annyi. Még 250 pont már megint, bazd meg. Helyette kiraknánk azt, hogy még mérgezzen is az inda, mondjuk. Amúgy lassul az idő. Hát a faszt, ugye. Nem vagyok meggyőzve. Na jó, gyors utazzunk be a városba. Adjuk el a szemetet és beszéljünk a kereskedővel. Hi. Good. Kéne egy, aki lockpicket is árul. Jó.
my friend! Any chance you found some luminous Adra for me? Még? Thank you. Thank you! Now my work can continue. Take this. I was saving it for a rainy day, but who knows when that will be. Perfectly honest, my track record isn't great, but this is the best chance I've ever had. Thank you again, my wonderfully unique friend. May you find a kinship with this land. Biztos, hogy elbassza. De hát még mindig nem utazunk oda. Van itt még... Szerintem megöltünk valakit, akinek volt fejpénz a fején, amúgy. Ezt a szigeten az a kallószerűség, hát csempész. Welcome back. Show it here. Azaz, kettő is van. Guess you were just the one storm she couldn't survive. It's a shame it had to be like this. Desperate times can drive good kith to do terrible things. Well, I'll be. That's all of the bounties. Megcsináltuk az összes bounty-t, Mighty fine. Hope you're proud of all you've done. Ó, kaptunk valamit. Thanks to you. Don Shore is safer for... Hey, you could have a real future here if the envoy thing... Nice work on the bounties. Jó. XP-t nem adnak, vagy mi van? Ó, már nem is kell, csak 400. Na mit adott ez a szerencsétlen, ki tudja? Ezt adta? Hogy mi? Jó van, ne erőltessük, az hülyeség. Dragon megkereshetné nekünk ezt a kincses térképet, hogy hol a retekbe lehet megtalálni amúgy. Hát ez alapján, a kép alapján, hát... Ez a bárhol, bármikor lehet. Megnézed? Na, mert azt még meg kéne keresni például. Rögtön az elején, amikor kikötöttünk a kikötőbe, vettem az első kereskedőtől amúgy. Aztán realizáltam, hogy soha büdös életben nem fogjuk megtalálni. Just stand there. You could put... Damn. Ott van 3 zárítókészlet, adja 3-at, köszi. 69 finom pisztoly. És akkor mehetnénk dupla pisztolya. Hát de 3000. Hülye vagy, 3000-ért nem kell, hát anyád. 3000. Na hát akkor valahogy magyarázd el, hogy hol van meg. Itt a térkép. De bárhol lehet. Nagy csont, hát de jó, hol van a nagy csont? Szerintem amúgy valahol itt van a nagy csont. De nem biztos.
Hát ezek mondjuk egy Xauri tábor. De valószínűleg mögötte. Felemelkedés, vagy Rhines közelében a folyó, ez a folyó, nem? Felemelkedés. Jó, hát ez fingom felemelkedés. Fisse. Jó, hát gyorsan kiírtjuk a tábort, az nem újjal rajta. Jó, nem látok, eredáig nem láttam. Mi üres? Ott a csontváz, tudtam. Nem biztos, hogy ez az, de az ott a csontváz. Na hol a kincs? Itt vannak a csontvázak. Tudtam én, hogy itt van a csontváz. Hol a cucc? Átmegyek egyet balrébb. Na jó, de mit csinálják a csonttal? Az itt volt eddig is. Jó, az elég magas. Majd csak nem törjük ki a nyakunk, de egy kicsit kitörtük a nyakunkat. Nem párt, én így közlekedek. Csont útvonalát, de hát a csontnak nincs útvonala. Át kéne jutni a túloldalra? Hát mit mutat ez a nyomorult szar? Hol van? Semmit nem mutat amúgy. Aha. Nem, ezen az oldalt van. Ha túloldalt van a csont, akkor ezen az oldalt van. És akkor itt valahol egy ilyen barlang bejáratnak kéne lennie. Hát lehet, hogy meg is van. Előttem két deszka között, bazd meg. Kurva jó vagyok. Közepes páncél, valami jó fajta. Hmm, 2%-kal kevesebb sebzés, de 5 eszencia. Ó, viszont jól néz ki. Oké, megvettük. Tuti ez volt. El is tűnt a kincses térkép. Na, hát akkor vagy bóklászunk még azon a részen, amerre nem voltunk. Vagy átmehetünk akkor a következő helyszínre. Én azt mondom, átmegyünk. Már szerintem eléggé bejártuk. Menő volt, megvan.
De elmentem, mert ez csak akkor oké, ha vissza is tudunk jönni, amúgy. Gondolom vissza tudunk. Milyen cuki felakasztottak valakit. Didn't even stand a chance. Looks like there's a note. Felakasztott, ez volt az a füles, aki kihúzott a vízből. Ó, és ezt azért akasztották fel, mert megöltük Jugulfont. Hát viszont akkor most megint meg kéne ölni valakit, aki felakasztott a szerencsétlen kis szörmókon. A büdös kurva anyjukat. Jó, hát szerintem ezen végigjátszás arról fog szólni, hogy addig rugom az összes lázadót, amíg mozog. Az ott mi a fasz? Valaki rárakott egy pókot a tűzre? Az igen. Oh no, you don't! Nice job, everyone. Egyfelől ők kezdték, beléptem a városba és valaki agyonlőtt. Uha, jó sok. Hát ekkorát meg ne ugorjon már, bazd meg. Sülyed. Ott mi a faszom? Telibe. Nem viszi a puska? Vagy csak előttem mellettem ebben? Mi a fasz? Úgy marad. Hey. Everyone okay? Jó van. Biztos lesz még, gondolom. Pingom sincs, de biztos lesz. Meg amúgy azért egy csomó mindent megtaláltam anélkül, hogy kerestük volna. Mármint úgy értem, hogy elég alaposan bejártuk a terepet itt-ott.
Csak egy csomó mindenre rábukkantunk anélkül, hogy igazániból kerestük volna. Vagy lett volna róla bármilyen szó. De szegény szörmókot geci felakasztották, bazd meg. De azért az köcsökség. Something doesn't feel right here. Never has. Aye, aye. Aha, és akkor túloldalra meg valami más kell. Aha. Here it comes. De lehet, hogy nem is kell más, csak elállta az utat az a szar. Na még egyet. Elektromos lidiumot. Hát. Coming in hot. Stand back.
És akkor ez most nem fog működni? Ja, mondjuk még lehet, hogyha ezt fölgyújtjuk. Ready, aim. Legalább az egyik fele működik. Aha, és akkor oda kéne egy kis tűz. Ez a hordó, az biztos, hogy felrobban. De mondjuk ettől nem annyira lett tűz. De, lehet, jó, oké. Something happened here. Birth. Voices. Arms building a wall. Jaj, a kezem. Maroons sleep in the field now. The only proof they lived. How do we leave our mark upon the river of memory? Planting seeds. The body dies, but ideals persist. Your clarity of vision soothes us. Envoy, you gotta tell me your secret. The Envoy blacked out for a moment, and now the Audra has flowers on it. Does that about sum it up? Én valahogy meg tudom gyógyítani ezt a videót. És legalább megvan a level up. Mi a manóra rakjunk? Hát amúgy kéne rakni damage-re. Az a baj, hogy a 3% az annyira nem sok. A támadási sebesség is kéne, olyan kurva lassan tölti újra a pisztolyokat, de... Ez a 3% se a világ vége. Hát én azt mondom, hogy crit, az mindig jó, de az is csak 3%. És lett egy kurva pontunk, ami... Fú, hát... Még mérgeznek is az indák. Ott is valami van. Sauri pap. Na most akkor kipróbálunk valamit. Az egy szép lövés volt. Hey! Over here!
Nice work. Küldetéstár, na megint megcsináltunk Usually buy a valamit. very high price tag at a blacksmith. Keres a csillagfém kovács műhelyt. 3 koponyát, jó? Majd keresünk. Believe we're stationed out here, so far from the city. Did we piss off the captain or something? Oh, you're acting like we got sent to Shatterstar with Valvoi's tusks. Hail, friend. Always nice to see a fellow traveler out here. Where are you headed? Truly? Then we're heading the same way. Though Emerald Stair is not my ultimate goal. One of my ancestors apparently grew up in Solace Keep, deep in the Living Lands. I hope to find this place. Na, hát első körbe eladjuk a baromságot. Finom így, finom nagy kard, de 3006, bazd meg. Három zárnyitó, az jöhet. Ja. Köszi. Na jó, jó késő lesz lassan. Azt még át sem mentünk a kapun. Menjünk át. Envoy. I speak for Paradise. That is all you need to know. Careful, he could be a messenger. Or this could get interesting. We have learned you are not a figure to be trifled with. Viccelődni? My compatriots have observed your judgment. We have a message for you. We do not give second warnings. Consider this one carefully. Csak így eltűnt balra? Hát na. És hova lett?
bérrel fizetjük vissza. Felakasztottátok a szörmókot, buzik. Összesnek kitapossuk a belét, kérdés nélkül. Hold a moment. They tell me you're going to Emerald Stair. Business or pleasure? Well, just remember to cover your mouth, sneeze into your elbow, and sleep with lavender under your pillow. Fair warning, Envoy. Before you showed up, Inquisitor Ludwine barged past me. She was looking none too pleased. Don't thank me. In fact, keep my name away from Ludwine's ears. Better if she doesn't know I exist. Anyway, I thought you should know Ludwine's on the prowl. Tread lightly. As long as she's not on our scent. Hopefully, your handling of Egwolf brought us some grace with her. You're cleared to pass, Envoy. The Living Lands isn't friendly to new arrivals. Na és akkor... Can't say I'm sad to be leaving Paradise. I had no idea how tense things were with the Adirans moving in. And Egwolf's death won't help matters. Survival dictates you remove a threat as soon as it makes itself known. That's exactly what you did. Regardless, the Steel Garrote will see this as an excuse to crack down. I get the feeling they've been looking for one. Steel Garrote? I figured they're just more intense Adiran soldiers. They're certainly making their presence known. Can't say they're making any friends, though. I don't like that Ludwine woman. She gives me the vrikas. Yeah, I've seen floggings gentler than the scolding she gave Hilgard. One's tacking when the other's jibing, if you catch my drift. Sorry, old sailor slang. They're working at cross purposes. And that's gonna mean trouble for everyone around them before long. Then it's a good thing we're getting out of the city. Yeah. Much as Liviana misses our company, I wouldn't count on your mysterious friend reviving you a second time. Are you listening to that friend when you go all blank-eyed from time to time? Does your special friend talk to you? I mean, I had an imaginary friend when I was little, but they never brought me back from the dead. De ez nem képzeletben, hogy barátom, bazd meg. Professional respect, of course. How do you know this friend doesn't mean us any harm? So they do mean us harm. Funny. Keep joking when the envoy starts sprouting mushrooms and attacking everyone. Easy, Marius. Whatever this is, I don't think she has the Dream Scourge. Well, you can't fault me for being thorough. We're headed to Fior Messi Verno to see if the Animancers know anything about the Dream Scourge, right? Maybe we'll learn something about your condition in the process. Right. When it comes time to deal with Animancers, you two are on your own. Így van, gonosznak mondták. They could stand around and have scholarly debates about souls all they want. Gives me a great opportunity to take a nap. I haven't been back in a while, but Fior is an interesting place. It was founded about 50 years ago by a disgraced Valian duke and a handful of Animancers who'd soured on politics in the republics. Town full of nobles, scholars, and leeches, all surviving off the work of the farmers who grow food for the whole island. Remek lesz. We're an eccentric bunch. You'll see. It turns out that academics are as ungovernable as the rest of us rabble. They don't understand what they're messing with. They can't tame the wilds with machinery. They've held it at bay until recently. Their ingenuity, or madness, or heresy, take your pick, has fed a lot of people in the Living Lands. But, rumor has it, some unnatural blight is destroying their crops. Hopefully there's nothing to that. But if there is, we'll find out soon enough. And while we're in Emerald Stair, there's something I've been putting off. An old friend from my time in Thirdborn had a cabin out in the woods. Tama.
He passed a while ago, but he left something for me that I never got around to picking up. But Ugorjunk be a since we'll be in Emerald Stair házikóba. anyway, you won't regret it. Emerald Stair's lovely this time of year. Even the Delimgon bloom. No matter what I tell you, you keep picking flowers from things that want to kill you. Hey, they love me. You just gotta ask nicely. Compliment their foliage. Right. Maybe buy them a drink before they choke you to death with vines. Well, you came to the right place. You and I have quite the adventure ahead of us, Envoy. I have 2 rules. No campfire songs and no hugs. That last one's non-negotiable. I hear wiggle room on the singing. If we're done being ridiculous, we should get some rest. We'll be in Emerald Stair tomorrow. Good to have you with us, Marius. Right. Go to bed before you violate the hugging rule. Na, akkor elvileg lett egy sidequestünk, hogy ugorjunk be valami házba. Azt megnézhetjük, mert miért nem. By the way, I never met that Orlan girl before in my life. What? Viszont kéne tartani egy szünetet, meg rohadt éhes is vagyok. Mit szólnátok hozzá, ha egy bio, gyors facsi, ezt még egy órát tolhatnánk. Hogy hangzik? Úgyhogy el is vettem. Úgyis egy vadi új térképre értünk át, így van. Hogy a sokkal messzebb van, mint a város, akkor érdemes először a városba bemenni. Na, akkor egy gyors bió kezdésnek. Jaj.
Jaj. Na. Gyorsan bekapkodom a vacsit. Na, és nem akarom elkiabálni, vagy ilyesmi, de nem fagyott ki ma egyszer se. Az egy remélhetőleg jó hír. Úgyhogy végig fogjuk tudni játszani, hála jó Istennek. Ennyit számítanak ezek a patchek. Na, mindjárt folytatjuk, csak be kell tolni. Csavasz. Nekem tetszik, ez az abszolút bejövős.
Én szeretem általában az ilyen RPG-ket. Na. Meg volt a szünet, meg a vacsi. Ja. Szóval. És tettel. Most jöttünk át egy vadi új mapra. Ideje szétnézni. Ott rögtön buli van. Looks like she could use our help. Let's give her a hand. Mi a picsa? Don't get too comfortable. More are on the way. Ez a rút, ez kurva jó. És lehet volna szerintem amúgy nem működik pisztolyra a puskás íjas kombó. Oh, fantastic. People. I was about to Elég lose my nagy wits. bukás lehet, hát miért lett volna bukás? The dust of the Akita in her hair. She knocks. We would answer. You wouldn't happen to have a ladder on hand, would you? Minek neked létre? To climb, of course. You're welcome to my shoulders. There's a godless artifact just out of reach, and I must have it. But perhaps we don't need one. You're tall, striking, and well-toned. Well, I'm not surprised you don't know of the godless. But they were here in the living lands long before we were. Long before anyone else, as far as I can tell. Give or take a few thousand years. They lived on every corner of the lands. You must have passed a few of their ruins on the way here. The big ones, with spires that look more than a little phallic. A lot of their structures were embedded in the ground. They lived in harmony with the land. I mean, as much as you can live in harmony with the land actively trying to kill you. Maybe it was nicer back then. 30 years of research, and as far as I can tell, they just upped and disappeared one day. Fascinating, right? Well, what's important is that the vase is within my grasp, now that I've a tall, dark, and beautiful stranger to help. De ebbe a játékban semmi vók nincsen. Az ég itt a világon. You must be fun at parties. There's a vase in this ruin that's too high for me to reach. Fetch it for me. I can pay you in skates if you do. The vase sits atop that tower beside us, in the ruins there. And once you've got it, look me up. Yatsley, wizard extraordinaire, godless expert, and a Balrog in the bedroom. You do meet the most interesting. Szerezzünk meg neki valami hülyeséget. Benne vagyok. No one listens to me. De nincsen. Az végigjött a világon semmi. És amúgy ilyen addig, aminek szembe jött, mindennek tök jó. Története volt, lore-ja, nem...
Akkor a Super Mario is volt, tehát most erre már nem lehet mit mondani. Na és most kipróbáljuk azt, hogy berakom a puskát. És megnézzük, hogy azzal lelassul-e az idő, mert ha igen, akkor a pisztolyra nem működik. És hogyha nem működik a pisztolyra, akkor meg retánant. Nem, hát a Dragon Age Velgárd az borzalmas. Az tényleg az. Hát semmi köze a két játéknak egymással. Igaz, hogy nem a vók miatt borzalmas, hanem úgy egyáltalán borzalmas. Jaj, mit csináltak az első részből, bassza meg? Fortnite-ot bakker. You are aware I can see you digging through my things, aren't you? Hát ezt mondom én is. Egyébként lehet, hogy nem lenne egy olyan borzalmas, hanem ez lenne a cím. Hát ha kiadták volna, hogy agyatlan Fantasy RPG 42, akkor lehet, hogy jobb fogadtatása lenne, de Dragon Age címmel nem ezt várja az ember. Az biztos. Nem úgy. Vajon mire gondolt a költő? Hol lehet az erekje? Jó, puskával lassul az idő. Pisztolyra nem hat. Egyébként nyomhatnánk puskával is. Technikailag. That's all of them. Na, beesett a loot a talajba, jó van. Amúgy visszatérve erre, tudom, hogy nem olyan, meg nem akkora, meg nem annyira jó, meg mit tudom én. De nekem ettől frankon Skyrim vibe-jaim vannak.
hatalmas open world, bejárható map, kiszúrsz valamit a távolba, hogy jé, ott van egy nem tudom én micsoda, odamész, biztos, hogy lesz ott valami, stb. Dungeonök, questek, sidequestek, anyám kínja, karaktergenerálás, kurva jó skillfa. Jó, nem akkora, meg nem olyan epikus, meg mit tudom én, de full Skyrim vibe. Amúgy. Jó, az mondjuk már önmagában szomorú, hogy hány éves a Skyrim? 16? 20? Mit tudom én? De nem mai. És mondjuk még nem éri el azt a szintet, és ez már önmagában egy picit probléma, de amúgy meg... Igen. Ha innen nézzük, hogy amúgy egy 20 éves játékot nem bírnak utolérni, az mondjuk még akár lett probléma is, de hát na, most erre meg mit mondjak. Na, utazzunk el abba a tetves városba, megszereztük az örekétet. Törmók csajnak. És amúgy elment a Bethesda és a kurva anyjába. 20 éves a Skyrim, és nem csináltak neki folytatást, tehát elhagyjuk. Már ne is csináljanak neki, már úgyis csak szelbasszák. Főleg a Starfield után, amit csináltak, hajjaj. Na, megvan a vackod. Andra's titties, you found it! I tried using magic to get the face down, but alas! Thankfully you and your little friends came along and saved the day. Excuse me. We're all bigger than you are, Nimdude. I may be small, but my magic is not, I assure you. Így van, nem a méret a lényeg. If you say so, darling. But I'd best pack up. I want to get home. I have a new artifact to study. Thank you for your help, Godlike. Even if you didn't have a ladder. Még nem is volt létrád. Never happens again. I've got a few inches to spare if she changes her mind. Na jó. Hajrá előre. Jó bakker. Another win, but who's counting? Aye, aye. Ezek szerint másnak is voltak ilyen látomásai, mint nekem. Mondjuk ő elég szarul végezte. Hát most nem is kellett táborozni, nem a francnak. I've never seen Emerald stare like this. It's usually so nice.
Jézusom, mit ültettek, srác? Hogy néz ez ki? Halló? Valaki egy zombival üzemelteti a rizsföldet? Ejjjj. As if people weren't hungry enough. Why is it somehow worse when the Revenants aren't trying to kill you? Van itt valaki? Ez gyorsan rakjunk. Mondták, hogy nekromonták vannak a környéken, de azért, hogy zombikkal termesztik a cuccokat a földeken, azért az meleg. Igen, azért mondom, nagyon jó ki vannak dolgozva benne a dolgok. Na most mi történt? Hogy kerültünk ide? Így halt meg a pickó? Ó, valami mágia védi a házat, és ott voltak gyökerek a kijáratnál, amit ugye fölgyújtottunk. És ha nincs nálad ilyesmi, akkor nem tudsz kijönni, és ott halt éhen, gondolom. Hello, Maci! Hány kibaszott medve? Bazd meg! Easy. Another win, but who's counting? Hát amúgy pont emiatt a játék miatt gondoltam arra, hogy végig kéne játszani mind a kettőt. Igen, hát fú. Azt hiszem abba is lehetne ilyen pisztolyos csinálni, van benne olyan, hogy ott is ugye instant lő a pisztoly, meg nagyot is sebez, de sokáig tart az újratöltés. És ott elvileg van olyan build, hogy main hand, off hand, és a fegyverváltásnál ott is bent van rakva két pisztoly, és akkor itt tekered, hogy egy lövés, két lövés, és nem töltöd újra, hanem cseréled a következő kettőre, harmadik lövés, negyedik lövés. Ilyen, nem tudom, ilyen idióta build, hogy cserélgeted a fegyvereket, mert tölteni az hosszabb idő. Why is it as if people weren't hungry enough? A godlike in Emerald's Den. Well, maybe our luck's improving. Küldetéstár. I'd offer to shake your hand, but I've been elbow deep in Beatrice all day. Try and use their names, if you don't mind. It builds their confidence. As you can see, this is my reanimated corpse farm. Oh, and what do you use for fertilizer? Other corpses?
I'm trying to demonstrate the value of undead labor. But of course, nothing is ever that simple. Jézusom! Nem így képzelnél el egy nekromantát. What am I supposed to do? Just let them decompose? Reanimated corpses are the future of manual labor. Cost-effective, low maintenance, and very friendly. Now, Beatrice, she's being a real problem, if you can believe it. Would you be a dear and reach into her guts? Én hagyjál For anything békén. that doesn't belong. De igen, a kettőbe hajózni is kellett. Hát. Aha! So the blight got into my revenant and interfered with her raising. That confirms one of my theories. Not only is the Dream Scourge affecting our farms, it's disrupting animancy, unraveling our work. Sounds like I have more research ahead of me, but at least now I have a sense of direction. Thank you for getting your hands dirty on my behalf, godlike. You're a natural. We're animancers. Hooking up equipment and seeing what happens is what we do. You see, the living lands is rich with essence, the energy of souls. We channel Hát this most a energy into our grafikája az fields, meg olyan, and that's why amilyen. Emerald's there is the breadbasket of the living lands. És egyébként az egész sztori arra épül, hogy te ronda vagy, mint a bűn. Creepy, but poetic. Tehát az a lényeg, hogy te egy olyan godlike vagy, aki nem tudja, hogy melyik isten teremtette, vagy hát tapsikolta meg az anya mélybe, amikor született és megjelölte. És az a lényeg, hogy a fejed az csúnya, mert vagy ilyen gombák vannak kinőve róla, azt a karaktergenerálásnál tudod összerakni. De hogy ilyen idiótán néz ki a feje, akármit csinálsz. Amit amúgy ki lehet kapcsolni. Karaktergenerálásnál, de hogy arra épül az egész sztori, meg egy csomó minden abból indul ki, hogy így rád néznek, és Jézusom, mi ez? Hát, hogy ez direkt. Ez nem izé, az a sztorinak nagyon szerves része. Thank you. We've been at it for a while now, but there is still so much to learn. Traditional farms depend Hát és ráadásul a full Pillars of Eternity világába szervesen kapcsolódik, igen. És amúgy nem minden godlike ronda, de mindegyikkel látszik, hogy micsoda, és úgy is állnak hozzájuk, hogy rögtön látják, hogy mi van. De annyiba vagy extra, hogy nem tudni, hogy melyik istennek vagy a godlike-ja. És ronda vagy, mint a bűn. Tehát igazándiból ilyen átokként élted meg. Kiskorod óta ki is akartak végezni, meg mindig bajod volt belőle, hogy nem úgy nézel ki, mint a többiek. És azért dolgozol a császárnak, mert ő volt, aki megmentett a bakótól, meg ilyesmi. És ezért lettél a császárnak a hű szolgája, mert ő elfogadott annak, ami vagy. Munkát, meg feladatot, meg életet adott neked. És akkor elküld ide a szigetre, hogy utána nézzél ennek a járványnak. Hát majd kiderül, biztos jön előbb-utóbb, már minden jön PS-re. Még a Forza, meg az összes ilyen hülyeség is. Mi sose hittek volna. Na vajon mi van oda benn? Jó, hát én olyat mellé lőttem.
Well, that was fun. És amúgy kurva jó beszélgetések vannak belőle, hogy ronda vagy. Azok ott vajon micsodák, kecskék? Az elején úgy be tudod égetni a milícia kapitányt, hogy a városőrség parancsnokát, vagy ki a francod. Kurva jó, az is így elkezdi bámulni a fejedet, mint a császár követét, és akkor így elkezdi mondani, hogy hát de az arcod, és akkor így be lehet fejezni a mondatát, hogy szép, elbűvölő. És akkor arra nem tud mit mondani. Kurva jó. Jaj, na mindegy. Úgyhogy szerintem nagyon jól ki vannak találva a párbeszédek. Hagyjuk itt ezt a zombi farmot, menjünk igazándiból a fővárosba. Hát mindegy, szóval abba a városba kéne bejutni. Ezt majd ráérünk még itt Kauricán. Nem tudom, hogy erről a játékról beszélsz, de ebbe is így van. Nagyon sok helyen craft alapanyagot lehet lootolni, és te rakod össze, hogy mit akarsz vele kezdeni. Hello, még egy nekromanta kertész. Ah, Ado. You've caught me at an unfortunate time. You wouldn't happen to be an animancer? Nem, tökre nem vagyok nekromanta, köszi. I just need someone who can tame these damnable beings. If I have to chase down one more revenant, I'll lose my mind. Csengőt tegyél rájuk! Of course I have. I'm not stupid. Even I will admit that Elia got a few things right. It wouldn't be so bad if I had any idea where they went. All I'm doing is wearing my shoes out. Érzem, hogy a kérés közül. It's not like I enjoy imposing on you, but I'm afraid if I look for them, the rest will wander off. If Elia finds out, I'll never hear the end of it. She wouldn't push her research far enough. She wasn't willing to take risks. Whatever you all are doing, it's clearly working wonders so far. And how's that risk-taking working out for you? You know, maybe there is something. Maybe I know where they went. I've caught them trying to shamble off to the nearby lake before. Revenants aren't very bright. That can't be a coincidence. They must be attracted to something. It could even have power over them. A fordítás elég borzalmas, de igen. How should I know? I left years ago. Maybe she's made them more docile since then. I was hoping you'd say that. Just follow the trail. Jó, megnézzük, hova szöktek az élőholtak. If you find something, I'd be grateful if you Állítólag brought it valamiért here. lemennek a tóhoz. I want to see whether it leads the surviving revenants back. The only way to find out is to experiment. Ezek szerint azért mégsem annyira könnyű élőholtakkal működtetni a gazdaságot. Legalábbis. Ó, de ez is valahol a picsába messze. Hol van az a tó, bazd meg, Jézusom? Jó, hát akkor még mindig azt mondom, hogy először menjünk be a fővárosba.
Majd foglalkozunk később ezekkel. They say he's still there, lying in the scaffold. It's Oh, it's just unfortunate, that's all. Yes, love. But to be fair, you have seen the title of his latest dissertation, yes? I have. I very much look... Sadly. Na jó. Csá. Istenem, bazd meg, itt mindenki ilyen idióta lesz. Mondjuk lehet, hogy az úton kéne menni, és nem keresztül a mezőn. Amúgy ezek vajon mi a kurva Isten rossz? Nem biztos, hogy itt kéne enni kenyeret, vagy mi a paszt rizst, vagy nem tudom, mit ültetnek ezek. Na, itt is van egy quest. Oh. Na Mizu? Gods, what do I tell Sylvia? What do I tell the children? It's not bad enough that their mother a little earlier and you'd have beaten the other bandits to my crops. But I guess that's on you, isn't it? I don't know. Are you? I don't judge on first impressions. I couldn't say. Egy mestertól világi bájon bennem. Na jó. Don't steal and then cry about it when people call you a thief. That's what my grandfather always said. Ja. Mi is egy adrakővel szoktunk beszélgetni lefekvés után. Ah, finally! Someone who cares about something other than themselves. When they ran away, I saw them following the river north. They're probably hiding up there, waiting to steal from someone else. You come back with my crops, and I'll give you whatever I can. You can't put a price on survival. Kapunk 3 répát, meg egy retket, kurva jó lesz. Na és ez messze van? Ez is kurva messze van. Jó, hát akkor még mindig a fővárosba megyünk, semmi gond. Itt viszont van valamik. Valahol. Ezek a gombabigyók. Aim where? El van bort komoly. Good fighter. Az pókháló ott a ház oldalán, vajon? Azt hát. Meg mintha itt is lenne némi pókháló. Kukkantsunk csak be. Right. This place has seen better days. One for you!
Van több is. Jézus! Come and get me! Hello? Oh, no, you don't! Worth and rough! Az anyját. Let's go! Még mindig van. Nice shot! Oké, beették magukat a paukok. Nem tudom, kell valami komolyabb armor, vagy a HP, vagy nem tudom, akkorát kaptam. Annyit nem szeretnék rákölteni, bejutunk máshogy. Enyhén gyanús. És ez miért volt nekik jó, hogy itt volt bent a kulcs? Ami egy dolgot nyit az ajtót kifele. Vagy a lenti ajtót nyitja befele? Az is lehet. Annak úgy több értelme van. Jó, üres. Valiant kesztyű. 15 támadási sebzés kardokkal és tőrökkel, ollé. Megint vissza kéne csinálni. Jézusom, már 750-be kerülne. Egyre drágább a retálent. Csudi.
Simán elhagyta a kecót. Megunta a környéket, meg a vaddisznókat. Akkor a pókok utána költöztek be, jó van. Az mi a rosszabb? This is mine. One for you! Lehet, hogy maradok a puskánál. És csinálunk... Offhandbe egy kartpajzs, azt tudtad, főleg azzal a kesztyűvel. Ez kész. Na és megjöttünk a nekromanták városába, amit itt Animancernek hívnak. És nem olyan nekromanta, mint amire mindenki gondolna. You showed up at a bad Hanem time. ezek ilyen tudós, masinéria, lélek, nem tudom, furák nagyon. De attól még mindig holtakat támasztanak föl, tehát nekromanták. Te vagy a fogadóbizottság? Word of advice: give a wide berth to the governor's manor. Giat is about to tear that poor man a new one. Well, I hope you have a stomach for profanity. Huh. A woman shouting profanity at leadership? Reminds me of home. She came storming up the hill with a wheelbarrow full of spoiled crops. Then the shouting started. Ja, rájuk is hat ez az egész. Rohad a termés This isn't the first time Giat has put the földeken. governor in his place, but it might be the last. You could do a lot worse than Giata, but she can be a bit confrontational. The governor's manor is on the far side of town. You can't miss it. Just follow the sound of foul language. I was hoping to learn some local curses. Looking forward to seeing what it looks like when animancers fight. Hát én azt nem akarom látni. Na hát egy újabb város. The Emperor's envoy. Come to interfere in Steel-Garut business again? Certainly not. Besides, I have no more business in Fjord.
If you're here to speak with Vidaro, I'm afraid you'll find the governor is quite beyond reason. These Valians and their love of animancy. Fair enough, envoy. Talk to the man all you'd like. When diplomacy fails, the Steel Garrote will be ready to ensure the safety of Adiran interests. Bámuljon full! We all have our part to play, envoy. Until later. Lehetőségek vannak, bazzag. As a broadside. Does subtle mean something Nem tudom, nekem tetszenek ezek az inkvizitorok, mindenki itt fikázza őket, pedig amúgy laza, meg menő. Na jó, látom itt is vannak sidequestek Dögivel, menjünk, beszéljünk ezzel a hülyével. Helyi kormányzónak mutatkozzunk be, mint a császár követem. Hát biztos. Jata, what's the meaning of this? Look at these crops. Look at your city. The Dream Scourge is laying waste to our home. There is no Dream Scourge Na, in Emerald Stay. Rohadt The land cuccot a begs to differ, mezőről. and I can prove it. We can discuss this in private. We are discussing it now. How can you ignore what's right in front of you? The Dream Scourge is here, in the soil, and it's killing us. Oh my goodness. Are you a godlike? Te biztosan Giatta vagy. My reputation precedes me. You two have that in common. Maybe you can talk some sense into our governor. Put the fear of the gods in him. Seems more likely you'll have to punch some sense into him. Excuse me, but unless you have official business, I'll thank you not to involve yourself in our private discussion. Ja, én vagyok a császár követe. Az elég hivatalos. Very well. I hope you remember that behind these walls, your influence has limits. I'm sure she didn't come all this way just to challenge your authority. As you can see, I was just proving a point to our esteemed governor. A cart full of spoiled vegetables. You call that a point? Ha! Emerald Stair used to be a lush garden for miles around, and now I don't even recognize it. First came the invasive species, roots and mycelium growing overnight, as though nature itself had gone mad. The Dream Scourge has twisted our lands, our wildlife, and now, our farms. There may still be time to reverse the damage. I believe that we can restore the land, bring back its soul and its sanity, cut off the Dream Scourge at the root. Amúgy ez a terv. Governor would rather ignore the problem. He doesn't trust animancy as his father did. Jó, az animációban én sem annyira bízok, de amúgy ez a terv. As usual, Giatta never misses a chance to slander me. I don't ignore her concerns, only her methods. And you still do nothing. Before we can deal with the Dream Scourge, we first need to understand it. Unfortunately, new experiments have to go through him. Must be nice that all the arguing isn't about you, for once. I'm just trying to stop Giatta from hurting herself. Animancy is dangerous when you're shooting in the dark. Hát mi a legrosszabb, ami történt? Are you going to tell her about your family's basement? Or should I? How dare you use that against me? I know it was an accident.
But look what it cost you. We can't let it happen again. While we argue among ourselves, the Dream Scourge is tearing the living lands apart. Tearing our people apart. Na, mi volt a pincében? It's nothing. Our governor is backed into a corner and lashing out. I almost respect him for it. Buy me a drink sometime, and I'll tell you all about my family's basement. Jó, hát úgyis messzire jöttünk, hol a kocsma? Sör, bor, vagy valami? All of the above. I have a lot of forgetting to do. Well, Governor, looks like I'm taking some time away from my duties. I'll trouble you no more. Your request is denied, Chatta. I wasn't asking. Your responsibilities are to the settlement. Turning away from them sets a precedent that I cannot allow. Everything I have proposed has been for Fior, and you still refuse to cooperate. Under the circumstances, I don't have much of a choice. Then neither do I. Giatta Castel, from this day forth, you are banished from Fior Messiverno. Banished? What? Ignacy, we can't lose our brightest animancer in the middle of a crisis. Your pupil has gone too far, Quilici. Take her and leave. You're still a guest in my town, but to us, Giatta is an outcast. Hát... Then I trust you won't overstay your welcome. Governor, this is unacceptable. Your father would have kept this community together at any cost. Don't bother, old man. He isn't his father. I've done all I can for Fior Messiverno. But you haven't even tried. Now limp back to your giant house like a good dog. We should talk somewhere private. Meet me at my house due west, by the workshop. Hát egyfelől minket nem szeretett meg a nagykövet, másfelől meg a csajjal még talán tudunk valamit kezdeni. Harmadsorba kezd lassacskán leragadni a szemem. Ja, elmúlt 11, nem is csoda. Úgyhogy szerintem... zárjuk itt rövidre a dolgokat, megjöttünk az új helyszínre. Valószínűleg itt is az a betegség hat a földekre, és azért rohadnak ki a termések. Hát az, hogy animágiát használjunk, az nekem se tetszik túlzottan, hogy őszinte legyek. De hát valamit meg csak meg kell próbálni csinálni. Na jó, te mentem. Akkor innen fogjuk folytatni. Jaj. Na. Bocsánat, hogy így bele kell taposnom a beszélgetésbe, hogy melyik karakter hány milliót sebez. De muszáj. Jól van. Na, akkor legyetek jók addig is, és akkor holnap megfolytatjuk az Avowed-et. Aztán gyertek és vitassátok meg, hogy melyik karakter a legOP-ba, fogalmam sincs melyik game-be. Na, jó pihenést mindenkinek, szavaztam.